Biztosítani kell a román állampolgárok jogait a Brexit után is, hangsúlyozta Klaus Johannis államelnök azon a fogadáson, amelyet az Egyesült Királyság nagykövetsége adott az ország nemzeti ünnepe és Erzsébet királynő születésnapja alkalmából. Paul Brummel brit nagykövet a korrupció ellenes harc fontosságát emelte ki. Az Egyesült Királyság nemzeti ünnepe és Erzsébet királynő születésnapja alkalmából adott fogadást Paul Brummel, brit nagykövet. Az eseményen résztvevő Klaus Johannis államfő ünnepi beszédében kiemelte a két ország közötti biztonságpolitikai partnerség fontosságát, valamint a gazdasági kapcsolatok fejlődő tendenciáját, hangsúlyozva ugyanakkor, hogy meg kell találni a romániai brit befektetések növelésének a módját. Comunitatea românească. A román közösség az Egyesült Királyságban jól integrált és valódi értékkel járult hozzá a brit gazdaság teljesítményéhez. Számunkra nagyon fontos, hogy méltányos, diszkriminációmentes bánásmódban részesüljenek az Egyesült Királyságban élő román állampolgárok a Brexit után is. A Brexit egy olyan döntés, amit sajnálunk, de tiszteletben tartunk. A fogadás gyakorlatilag Paul Brummel brit nagykövet búcsúját is jelentette, akinek lejárt a 4 éves mandátuma a tisztségben. A sajtó kérdéseire válaszolva, Brummel nem kívánta kommentálni a romániai belpolitikai vitákat és a DNA főügyészének leváltása körüli feszültséget. Erre megvannak az illetékes hatóságok, mondta. Annyit azonban elmondhatok, hogy a korrupció ellenes harc és a jogállam uralmának biztosítása nagyon fontos kérdés Romániában. Nagy-Britannia mindig készen állt, hogy segítsen ebben. Például világméretű korrupció ellenes találkozót szerveztünk Londonban 2016-ban. Paul Brummel sajnálatát fejezte ki, hogy távoznia kell, mint fogalmazott, barátok között otthonosan érezte magát Romániában.